Így néz ki egy házilag készült tarópakli. Nyilvánvalóan megvannak a hibái, de a funkcióját beteljesíti. Lehet keverni, emelni és húzni. Látszik, hogy tapad egy picit, de ez majd idővel lekopik, a ragasztó miatt. Ha megnézzük egy gyári paklit, akkor látjuk, hogy ez 55 kártya. Látszik, hogy sokkal vékonyabb, ugye ez 78 kártya, de nyilvánvalóan sokkal vékonyabb. Ráadásul ez egy kiváló minőségű papírra van, kaszinó minőségű papírra van nyomva. Szóval ez a gyári, de hát ez nyilvánvalóan nagyon drága. Egy másik megoldás, ami talán egyszerűbb lehet, hogyha ilyen szerepjátékboltokból, vagy ahonnan éppen találunk, veszünk ilyen kártyavédő tokokat. Ezek így néznek ki. Elkészítjük hozzá a saját kártyánkat. Ebbe gyakorlatilag egy póker méretű kártya fér. És beletesszük a saját kártyánkat. Egy kicsit óvatosan, ne törjük össze a lapot. Ez egy rendkívül egyszerű megoldás. Na most beletettem a hátába egy elég olcsó póker paklinak az egyik kártyáját. Azért csináltam így, hogy kicsit merevebb legyen. Még mindig rugalmas, de merevebb a keverések miatt. Nem muszáj, csak nekem ez így szimpatikusabb volt, és akkor már is könnyebben lehet keverni. És ezzel már meg lehet azt csinálni, amit ezzel a paklival nem lehet, hogy akár így össze is fésüljük. Ennek ugye az a problémája, hogy nem feltétlenül könnyű ezeket a kis kártyatokokat beszerezni, és nem túl olcsó. Mert ebből is érdemes a jobb minőségűt venni. Tehát ha az árra akarunk koncentrálni, akkor érdemes otthon megcsinálni. Gyakorlatilag alapanyag szempontjából szükségünk van valamilyen lapra, valamilyen átlátszó ragasztó, a legegyszerűbb, és duct tape kell hozzá. Ha hátán két réteg van, megint csak amiatt, hogy elég rugalmas legyen, de elég merev is, hogy meg lehessen keverni. Most a kivitelezés az nem a legszebb, mert egyrészt kapkodtam és türelmetlen vagyok, tehát látjuk, hogy itt hagytam egy kis részt, ezt le lehetne szépen vágni. Itt a sarkai le vannak kerekítve, ne legyen csücske neki, hogy ne menjen gyorsan tönkre. Tehát akkor ez végül is hogy készül el? Szükséges valamilyen ragasztó. Célszerű, hogyha mind a kettőnek a szélessége megegyezik. Ezek 5 centi szélesek, tehát ehhez fogjuk majd a kártyát idomítani. Én úgy döntöttem, hogy az 5 centi szélességhez 7 centis lesz a hossza. Természetesen még olló, és érdemes egy snitzert is, mert hogy ollóval elég bonyolult a duct tape-et, ugye az anyaga miatt elég bonyolult,
és snitzeres szép egyenes vonalakat lehet vágni, így a későbbi eldolgozásnál a kártyaszínnél jóval kevesebb problémánk lesz. És egy valamilyen munkafelület, amin dolgozni lehet, mert hogy a snitzer, a ragasztó és a társai, tehát érdemes nem a nagyon drága íróasztalunkon ezt a műveletet végrehajtani. Hát akkor lássuk. Akkor nézzük, hogy készülnek a kártyák. Egy egyszerű írólapra 5x7 centis téglalápokat rajzoltam. Az érmek 3-ast el is készítettem. Egy újrahasznosított lap, szóval teljesen felesleges, friss, jó minőségű papírokat használni, mert úgyis a háta nem lesz átlátszó, tehát egységes lesz, emiatt nem kell aggodalmaskodni. És akkor most először kivágjuk. Persze nyilván jó lenne, hogyha az összes többit is megrajzolnánk, de ezt most egyelőre kihagyjuk. Ollót is lehet használni, én jelen esetben a sticcert. Pártfogolom. És már kész is van. Én először a hátát csinálom meg, mert ez erősíti a lapot, és majd könnyebb lesz a tetejét rádolgozni. Azért is jók ezek az előre beosztott vágólapok, mert ideillesztem, és akkor kicsit könnyebb dolgom lesz azzal, hogy ezt a kártyát pontosan ráhelyezzem, és most reménykedjünk benne, hogy pontosan ráhelyezzem. Hát ez majdnem. Majdnem, de azért elfogadható. És ugye itt jön jól a penge vagy a snitzer, mert a legtép vastag, és praktikusabb ez a megoldás. Megvan egy réteg. Beillesztjük. Elhelyezintjük. Rárakjuk. Lehetőség szerint jóval pontosabban mérünk, mint ahogy én megtettem most. És akkor nem lesz elcsúszva, és szép egyenletes lesz a hátoldala is. Még el is fogadható nagyjából. Majd ezt a végén fogom levágni. Úgyni. Jöhet az átlátszó ragasztószalag. Előrelátóan nem kerestem meg a végét, mert hát ugye ugye praktikus. És akkor fogjuk az elkészült lapunkat. Óvatosan elhelyezzük, óvatosabban, mint én. És ismételten csak snitzer. És snitzer. Úgy. Ha ügyesek voltunk, kiváló nagyszerűség. És akkor még, hogy ne legyen olyan csúnya, ezt itt levágjuk. Úgy, megpróbálunk egyenesen vágni. Megint csak ne úgy, ahogy én, hanem normálisan. És kész a kártya. Sarkát érdemes levágni egyrészt, hogy a kezünket ne szúrja, másrészt a sarok könnyen megsérül, felválik, esetleg szétválik a ragasztó és a kártya. Lehet egy ilyet, ez kifejezetten arra van, hogy a sarkokat lekerekítsük, de ha nincs ilyen eszközünk, akkor egyszerűen egy ollóval le is kerekíthetjük, akinek jó a kézügyessége. És gyakorlatilag ezt még 70
7-szer. Gondolkoztam azon, hogy elég duci a kártya pakli. Persze nyilván 78 kártya már az eleve ad egy vastagságot, plusz a több rétegű ragasztó sem segít az ügymeleten. És azon gondolkoztam, hogy mi lenne, hogyha esetleg egy kicsit laposabb lenne, úgyhogy kipróbáltam azt, hogy megvasalom. Egy kartonpapírra rátettem ez egyik próbaanyagot, és annak a tetejére egy egyszerű papírlapot helyeztem, és egy kis közepesen meleg vasalóval megvasaltam. Na most tehát az eredmény ez lett. Úgyhogy a vasalást azt nem javaslom. Úgyhogy gyakorlatilag ez ennyire egyszerű elkészíteni, legalábbis ezt a verziót ennyire egyszerű elkészíteni.